haladunk, szerintem a törekvéseinket át tudjuk majd verni a rostán, persze kompromisszumokat kell kötnünk, és a pártokkal beszélve, a pártok is szerintem nyíltak a kompromisszumkötésre, és képesek a saját törekvéseiket is lejjebb adva, közösen összehozni egy Magyarországnak is jó dolgot. Most mi alapvetően azzal a célkitűzéssel érkeztünk, hogy megvédjük a magyar állampolgárok szabadságát, és hogy ne engedjük meg az államnak, hogy például olyan intézkedésekkel, mint a kötelező heti testmozgás a felnőtt állampolgároknak, hogy ilyen intézkedésekkel sújtsa a népet, még akkor is, hogyha persze ez egy fontos problémára lenne a válasz. Mi pártunk, a Téli Menedék Fórum azzal a céllal érkezett ide, hogy méltó koalíciós partnere legyen az őszülők társaságának, valamint támogassa az általuk benyújtott törvényjavaslatot, pár kisebb módosítást kieszközölve. A pártok között konszenzus látszik létrejönni, mind a 4 párt részéről van olyan javaslat, ami kompromisszumképes. Szóval ahhoz képest, ahogy indultunk, most sokkal közelebb vagyunk ahhoz, hogy létrejöjjön az a törvény, amit mindannyian megszavazunk. Nyilván itt nem az a lényeg, hogy egy nagyon feles eredmény szülessen, hanem az, hogy végül is mondjuk akár a teljes patkóban ülő képviselőcsoport, mindenki meg tudja szavazni ezt a törvényt, hiszen nagy szavakat használva tényleg a magyar társadalom előrehaladása, itt a cél az, hogy egy egészségesebb társadalmat hozzunk létre, hogy ez az alaptörvényben is szerepel, úgyhogy szerintem nagyon jó irányba haladunk, megvannak a kompromisszumok, most még ugye egy frakcióülés van hátra, ott a mi kis csoportunkkal megbeszéljük, hogy akkor hogyan érvelünk még az utolsó plenáris ülésen, de megvannak szerintem azok a kis alapok, amikből ki tudunk majd ott indulni, és akkor könnyen megszavazzuk.